Hatalmas nagy ováció. Normális rajtot. Nem törni. Direkt Gyere szól. már el onnan a pályáról, kérlek, hát de komolyan, most a fotó miatt basszik ott. Nagyon jó. Mindenki bepittyent nagy nehezen. Van hát. Ez a maxigáz. Most ez egy 2 éves motor. Szerintem több. Az enyém is annyi. Gyerekek, egyelőre a Tofi vezet. Kocska Szilárd a második. Harmadik helyen Nagy Szilárd, Kaltenecker, Zoli, Sárosi Attila, Makai Lali, Kaltenecker, Zsombor és én. Hopp, vigyáztam. Hopp. Tofi, vezet. Hopp. Nem kell. Jó van. Pedig azt a nagy gyorsaságú segítő. Zsolt nagyon-nagyon berombolt oda a izébe, középre. Nagyon berombolt. Na, mentem már 2 kört. De a Tofi meg 3-at. Én. Hát, szerintem a András. Ez húzósra ment. 3 perc van kerekem. Megy a help, és már áll is az autó. Tökéletes, köszönöm szépen. Hoppacska. Azaz. Egy kis pályaigazítást ott úgy. És leelőzte, és lent van. 2 perc, 30 másodperc van vissza. Mondom az eredményeket, ez egy egész szép mezőny. Csak úgy mondom, hogy a Tofi vezeti ezt a szép mezőnyt. 6 körrel, Kocska Szilárd 6 körrel, Kaltenecker Zoli 6 körrel, Nagy Szilárd 6 körrel, Makai Lali 6 körrel, Sárosi Attila 6 körrel, Kaltenecker Zsombi 5 körrel, és én 4 körrel zárom a sort. És a Tofi 7 körrel, és a Kocska Szilárd 7 körrel, a Nagy Szilárd 7, na nem mondom ezt már tovább. 2 perc van vissza, gyerekek, mindenkinek lassan van 7 köre, még nekem is. Javítom az időket nagyon szépen. 1 perc 50 másodperc van vissza. És jönnek a 8 körösek klubja, appály, autófejen. És oda néz, micsoda segítő. Látjátok, gyerekek, így kell segíteni. Így. 2 segítő, neki fut, Batta Rider. És ott vannak. Rendben vannak. Így kell, haladó és top kategóriás versenyzők bemutatták, hogy kell segíteni a pályán. Valószínű azért, mert ők is elvárják ugyanezt a dolgot megismétlődött, és most viszont a Márkó lett a majdnem. No, 1 perc 10 van vissza, és jönnek a 9. körök, ha jól látom, nem, a 10. körök jönnek, szépen mindenkinek. Végére egész szépen belejöttök, gyerekek, tehát hogyha az alapkategória lenne 8 perces, igen? Igen. Na. Egyébként igen. Egyébként Tofi, rajtad vannak. Csak úgy mondom. 35 másodperc van vissza, de jó ez a sellő, Istenem. Hoppá. Itt valaki mindig ugyanott felborul. 30 másodperc. Hoppá, dupla leszúrt Riesberger, és kitolta. Ez kellett volna még kitolni a izét, a terelőt a másik elé. Persze. Ez tipikus alapkategóriás versenyfutam, gyerekek. És 15 másodpercon vissza. Őt is forgass ki.
És 6 másodperc van vissza, tessék figyelni. Figyel. Befutó van, aki beér, biztos távolságra megy át. Aki beér. Beérek én is. És a Tofival egy kört megyek. És a Tofi most egy körrel többet megy. Koska Szilárd, Kartenecker Zoli, Nagy Szilárd, mindenki, még várunk 2 versenyzőt, urak, 2 versenyzőt várunk. Én is beértem. Sárosi Attila is beért. És a Tofi lenyomta a 14. körét. Köszönöm szépen. Előttem, mi? Gyerünk Nekró! Tofi, miről volt szó? Nem szabad megelőzni a Nekrót. Nem érem utol. Ajjajjajjajjaj! Hát mindenki, és vissza még egyszer! Úgy! Egy kis rádiózavarom, mintha volna. Nem várnátok meg? Nekró. Ez nem arról szól. Na de hát nem, mert én... Egyenesbe húzzad. De én hiába. Érd meg. Most nem kell kanyarodni. Jaj, Egyenesbe vigyázzál a Nekró. Pattints vissza! Gömbfeje! Elő! Gyerünk Szilárd, nyomjad neki. Mondtam, hogy szűken vedd azt a kanyart. Teljesen tönkretettétek a meccsemet. Nem Hey. jó még. Nem jó. Állja, mert Nekró autója komoly sérülést szenvedett. Jaj, nincs kerekem. Aha, már látom. Gyere, gyere. Várj, egy idegen tárgy a pályán, vigyázzatok a kapunál. Nincs kerekem. Sárga autót tedd vissza már. Jaj, Nekró, ne körözzél össze-vissza. Jaj. Mondjuk már valami eredményt. 3 perc van még, Tofi az élen mögötte, Makkai Lajos, Koska Szilárd, Nagy Szilárd, Kartenecker Zoli, Sárosi Attila, Zsombor. Rövid az meg rombolja a pályát. Pedig új nélkül nem menjünk. Összekarcolod a pályát. Tegyen már vissza a gumimat. Menthetetlen? Akkor egy szíves csinálj nekem néhány kört, Gergő. Mindjárt megvan ez. Már nem maradjak szégyenbe, csinálj már egy pár kört, csak hogy a Marosi gumiszerviz megoldja mindjárt a HVC hagy örüljön. történetet. Óvatosan, oké. Ja, de Nagyon sokáig tartott. hozd vissza időkapuhoz, légy szíves! Egy pár körre! Zsolt, csinálj nekem egy-két kört, kérlek szépen, jó? Ahogy elmegy, azt mondja, hogy minél utolsókat ugye. Másfél perc van még. Tofi az élen mögötte, Makkai Lajos, Koska Szilárd, Nagy Szilárd, Kartenecker Zoli. Hova viszed már? Ja, köszönöm. Köszönöm. Az nem jött össze. Nem csalok, dolgozok. Az Isten. Nem, miért az enyém se?
Látom, hogy az időmérő is feladta. Eladó sem megy már. Már eladó sem megy. De nem csak neki. Nekem sem nem. Nekem sem nem. Nekik senkinek. Jó van, akkor csak játszunk. A eladó is felmondta a szolgálatot tőle. Hát srácok, valami megint történt. Nem baj, játszunk. Na most már megy. Behozza! Behúztam nektek a köröket. Csak hang nem volt ezek szerint. Nem, de megfolyott a gép és volt. Igen. Csak a lógból beszálltam. A hangoló egy picit megállt, mert Tibit nem bírt elviselni röhögés nélkül. Hát ezt akarná se bírnád itt kerülni. Kisgázzal menjél. Oké, mennék én. Semmi baj, gyere. És vége, Tibi befejezte. Be is futottam? Jó, akkor átjön. Nekem nem mérte. Nyugi, majd kicsipolja magát. Ne gyere már nekem. Bocsánat. Hát ez az autó nem bírta ki a mai napot. Én tudtam, hogy Koska Szilárdot várjuk, meg Zsombort, ha még jönnek. Nem tudom ki ő, de még jön. Jó. Oké, befejeztük.